A Magyar Lemezzavas Egyesület azért küzd, hogy a lemezzavasság az egy elismert szakma legyen, szabályokkal, követelményrendszerrel, ahogy régen volt, és ahogy egyébként lennie kellene. Hölgyek, urak! A lemezjátokban az elmúlt fél órában a mai este egyik szervezője, kitalálója, DJ Jeszi, azaz Jeszenszki Zsolt. Ennél azért egy jóval nagyobb tapsot képzeltünk el. Ez a magyar DJ válogatott parti ilyen még nem volt itt a stúdió falai között, és hát ilyen zenék sem sűrű szólnak, mondtam is. Ha lenne kevés hagyom, akkor biztos, hogy ráztam volna fejre egy picit, de hát erre semmi lehetőségem és esélyem. Most azonban következik egy olyan fiatalember, akinek ez az első fellépése, a debütálása itt a stúdióban. Sőt, mint ön, szerintem az első DJ fellépése ekkor a közönség előtt. A DJ között pedig a legjobb politikus. A lemezjátszóknál Nyitrai Zsolt, vagyis DJ Nyitrai! Fél szemmel a közönséget, a bulizókat figyeltem, másik szememmel pedig magát a keverőpultot és a CD-ket, úgyhogy eléggé kellett koncentrálom, de végül is nem fütyültek ki, ez nekem már nagy eredmény. Mit mondott neked? Hát biztatott arra, hogy tegyem le a fülhallgatót és adjam át neki a terepet, de a tréfát véretével segített ott az egyik szemnek a lekeverésében, hogy utána ő következett, és ezt sikerült ilyen közös erővel megoldani. Standing in line to see the show tonight, and there's a light on. Milyen érzés volt a zenei élet prémjében állni? Jó érzés volt, de részemről ennyi volt, úgyhogy valószínű ma hajnalban szögre akasztom a lemezlovas fülhallgatót. Azt gondolom, hogy ezzel az akcióval témát tudtunk csinálni ebből a kérdésről, az emberek beszélnek róla, és remélhetőleg lesz valamilyen fajta megoldása majd ennek az ügynek. Ezek közül a lányok közül melyik tetszik a legjobban? Mindenki nagyon szimpatikus, és ugye az okozta a problémát, hogy valójában a DJ pultra kellett volna figyelnem, de mindig hátra néztem, elvonták a figyelmem. Van az egész neked ilyen polgári hangulata egyébként, nem? Így van, az benne van az egész helyen narancssárga, úgyhogy ez nekem tetszik.